Sziasztok, srácok és lányok! Ebben a videóban keycapek nélkül fogunk játszani, ez egy challenge, hogy a billentyűnek ki fogjuk venni a keycapeit. Szóval, kivesszük most. Itt van, és akkor vágok egyet gyors, és láthatjátok is a kiszedést. Na, itt is van, csak most nem tudtam jól megcsinálni, sajnos, ezt elnézést, a kamerát. Már ez kész, és meg kéne fotóznom, mindjárt vagyunk. Remélem, jó. Szóval 1, 2... A space-t azt nem akarom, mert ugrásképtelen leszek, szóval azt nem. Basszus. Jaj. Szóval. Majd nem sokára jön egy vlog rész, amiben ugye vlog lesz. Nem nagyon tudom, vagyis hát, hogyha egészet ki kellene venni, akkor nem nagyon tudnám, hogy melyik gomb hova kéne. De így tudom, mert nem az egészet fogom, csak amelyikkel valamit csinálok. Annyit mondok, hogy a use nekem a game van, de a másodlagos bindem az a felfele görgő. Rászunk, de azért ezt is készesz. Ó, jaza. Megtisztult a billentyű, mit nem mondjak. Úristen. Szóval így most összegyűlt nekünk itt ennyi keycap, ezeket itt tenni a fényel, bocsánat, és akkor még ez kell. Szóval ezt gyors lehúzom, hogy a fény jobb legyen, és akkor hallhatjátok, hogy ezt a hangot, hogy ha ezt halljátok, space. Szóval, szénbillentyűt megfosztottuk az élettől. Abból ki. Na menjünk is akkor egy Battle Royale-t. És egy meccset megyünk így, mert a sív. A gulám. Abból ki. És amúgy így. Ezt akartam. Szóval majd lesz egy settings bemutató és videó, de ugye úgy van mostantól a videók, hogy hétfőn, hogy kedden videó és csütörtökön videó. És még szombaton vagy vasárnapon is jön egy videó, azt még nem tudom. Streamelni decembertől fogok Twitch-en, vagy Trovón, ahogy hozza a sors, és streamek úgy lesznek, hogy hétfőn, pénteken,
meg vasárnap, vagyis hogy szombaton. Igen, Q is ki van véve. Amúgy így eskü jó adítani. Buszaj ki. Hova ugorjunk? Adja a fegyvert! Na, és hogy ugye ne legyen unalmas a videó, addig elmondanám nektek, hogy elmondanám azt nektek, csak elnézést, hogy megakadozok mindig, elmondanám nektek annyit, hogy ma szombaton is jön egy videó, ami egy extra videó lesz. Talán már! Bocsi. Szóval szombaton jön egy olyan videó, amit már nagyon régóta meg akartam csinálni, és ez egy exkluzív tartalom lesz. Annyit mondok, hogy Fortnite és IRL-hez lesz kapcsolódó. Még annyit elmondhatom nektek belőle, hogy ugye, várjátok csak itt szépen, szóval, hogy annyit elmondhatok, tartottam, hogy annyit elmondhatok nektek még, hogy nem lesznek ilyen csili-vilire vágott. Te meg ki vagy? Na szóval, hogy nem lesz ilyen csili-vili, meg nem lesz a legjobb, de szombaton vagy vasárnap fog kijönni. De ha nem jön ki szombaton, ne aggódjatok, vasárnap, ha nem jön ki, akkor nagyon nagy bajban lesz. Hogy ki kell jönni annak a videónak, mert azt már régóta meg akartam csinálni, de ennél többet nem árulhatok el róla, mert ez nem egy olyan videó, hogy csak úgy elmondom, de nagyon sok ötletem van, és annyit ugyanígy elmondhatok, hogy kérdez-felelek videó lesz, és ezt most elmondtam az egészet, szóval nagyon hülye vagyok, mindegy, kérdez-felelek videó lesz, és még az is lesz benne, hogy elmondom majd, hogy szeretném az évet, mi lesz, és ez vasárnap fog kijönni ez a videó. Igen, vasárnap fog kijönni. Szóval megyünk fencingbe, és még mindig így játszok. Nagy azt higgyétek, nincs videóban csak egy-két vágás. Ez nem megy balra nekem amúgy néha a karakter. Most is így megyek, és így nyomom a D-t, és nem megy. És nem megy, mert én D-vel megyek balra, jobbra. És még csütörtökön is ugye a videóban bemutató videó lesz.
nem mondok inkább semmit, majd ki fog jönni. És akkor... Ja. És ez miért kell így beépíteni ezt a helyet? Az utalás közben ne jöjjön ide is. Meghaltál, kiszívom a víredet. Mi ez? De beteg vagyok. Kettő chest. Nem. Sangsinkhu. Olyan jó lootok vannak itt a szívben. És most igen, ugye nagyon mondtam már, de nagyon sok tervem van videóból, és napról napra dolgozok nektek, és nagyon sokat vágok, és még veszek fel videókat is, olyan videókat, amik amúgy nagyon nem most fognak jönni, csak mondjuk egy pár hét múlva, mert majd a nyári szünetre elutazok, hogy nektek legyen tartalom. Na, utazom majd el, és hogy legyen tartalom nektek. Nagyon jó így editálni, de megfelelő. És ha nem megy nekem jobbra vagy balra, akkor így ezt csinálni. Majd valamikor tervezek nektek a videó vagy nyereményjátékot, de van egy annyi baj van, hogy ugye majd mondom nektek a kérdezfelelek videóban, meg mert az is lesz a videóban, hogy tervezem, mikor lesz az évet, meg a csatorna jövője, és abban benne lesz, hogy ugye most PS-re játszok, billentyű hozzá van kötve, és hogy majd lesz egy PC, amikor már normálisan csak full izét láttok, meg rendes mikrofon, meg webcam, szóval igen, ilyenek lesznek, meg normálisan meg lesz vágva a videó, szóval, hogy az mikor lesz, és hogy mikor számítatok rá, és nagyjából, az jó, még jó pár hónap, hogy most van harmadik hó, még 9 hónap köbö, de az is lehet, hogy már csak 8. Szóval év végén lesznek ezek a nagy jeleményjátékok. Szóval igen, de majd mindent elmondok részletesen a videóban. A videóban. Majd lesznek nagyon sok IRL videó, de mivel láttam, hogy most amúgy elég felkapottak ezek a Fortnite videók, na szóval, nagyon rossz vagyok. Ez az első meccsem, nemrég értem haza amúgy nemrég értem haza, de nem baj, most láthattátok, hogy igen, keycap nélkül játszok, szóval nincsen semmilyen vágás, így játszottam, és nagyon béna vagyok keycap nélkül, főleg meg ezek a kombok, meg hát úgy a build is. Szóval ennyi is lett volna a videó, én Oliver voltam. Sziasztok!